és akkor tartunk most, hála Istennek, ez mindig nagy öröm a szervezők számára, hogyha az első meghirdetett időpontban megtartható a rendezvény. Képzeljük el, hogy micsoda erő, micsoda szervezőerő van egy ilyen rendezvény mögött. Ezeket a hajókat, a hajóbeli embereket, az orvosi csapatot, a szervezőket, a katonaságot, a nem tudom kiket, a vízirendészetet, a polgármesterségeket, ezeket a hajóklubokat, akik biztosítják a hajókat, ezeket mozgatni, és hogyha mondjuk rászerveznek az első napra is, kiderül, hogy mégis elfújja a szél, vagy jön egy nagy vihar, képzeljük el, hogy ezt újra mozgósítani a következő hétre, vagy az azt követő hétre, vagy nagy Isten egy éven belül akár 3-4-szer is újra indítani a gépvezetet, hogy az önök biztonsága érdekében ez a biztonsági rendszer, ide fölépül, meg egyáltalán összeálljon minden. Úgyhogy nagyon nagy hála és köszönet a támogatóknak. Oké. Nagyon sokan fognak leszállni. Megyünk. 600-al lesz mindenki. Azt a Hogyne?